Az önkormányzatnak a feladata az, hogy a Buli negyed tekintetében egyfajta ilyen katalizátorként próbálja működni a lakosság és a vendéglátók között. Tegyük hozzá, persze, olyan sosincs, hogy akár a lakók, akár a vendéglátók elégedettek. Egy csomó olyan dolog van, amire semmiféle fajta ráhatásunk nincs. Semmiféle fajta ráhatásunk nincs. Van jó pár olyan eset, ahol a kormány nélkül nem megy. Hagy mondjak egy egyszerű példát. A dohányboltokat. Védett szentelyenként a dohánytörvény szabályoz, a kerületnek, a polgármesternek, a fővárosnak semmilyen ráhatása nincs. De ez nem érdekli az itt lakókat. Őket az érdekli, hogy ne alakuljon ki egyfajta kocsma hangulat a dohányboltok körül. Nekünk Belső Erzsébetvárosban egy létkérdés, hogy a dohányboltokban ne lehessen kis vagy nagyobb üveg alkoholt beszerezni. A közterületi alkoholfogyasztás 98%-a az a dohányboltok alkoholárusítási jogából ered. Nem lehet megérteni, hogy miért lehet. Ma már egy csomó dohánybolt lényegében kiskocsmaként működik. Megveszik a dohányboltban, kiülnek elé, és ott fogyasztják el, és a környék lakói meg ezt hallgatják. Tényleg az, amikor valaki az utcán, nem tudom én, vedeli a sört, meg nem tudom mit csinál, az nyilván nem a Szimplába megy be, hogy vásároljon 2 korsó sört, vagy bárhova máshova, hanem megveszi, valószínűleg olcsóbb is, megveszi ezekbe a dohányboltokba. Régen 10 után nem lehetett a környéken piát venni, amióta dohánybolt van, azóta lehet piát venni a hajnalba is akár. És persze mellette árulnak cigarettát is, ez teljességgel elfogadhatatlan.